Természetesen a sajtó képviselői, a Viharé Szilárd hulladéklerakó és hasznosító társulás nevében köszöntöm a kedves vendégeket. Nagyon örülünk, hogy a országos képviselők is Bokros Erdő mellett fontosnak érezték, hogy ezen a napon itt legyenek velünk, mert valóban egy nagyívű megfejlesztés előtt vagyunk, és természetesen a szóvivőt is köszöntöm, és természetesen a Viharé és Sárhelyi települések polgármesterei, akik valóban nagyon nagy számban itt vannak, és a projektmenedzser részéről, a tervezők részéről, illetve a kivitelezők részéről is, akik itt vannak, tisztelettel köszöntöm, mert innentől kezdve valóban együtt közösen kell tevékenykednünk abban, hogy minden nagyon sikerrel folytassuk le ezt a projektet, és a képviselő szavaival folytassam, illetve abba fűzem a gondolatomat, hogy ahol most vagyunk, az a egykori Csonka-Bihar vármegye székhelye, ennek a központjában vagyunk, ami 1920-as években a trianoni határcsonkolást követően jött létre ez az épület, és 2 nappal ezelőtt emléktáblát koszorúztunk, de Fráter László egykori halispán, akinek áldásos tevékenysége nyomán az akkori fejlesztéseknek a nagy része köszönhető Berettyóföldban, lásd ez a megyeháza, a Gróf Tisza István kórháza, tisztviselőtele, vagy a Levente háza, ami most a kultúrházunk. Tisztelt Hölgyek és Urak! Néhány gondolatot szeretnék magával a társulásról, illetve a megvalósuló projektről mondani. Azért próbáltam írásba foglalni, mert elég hosszú idő távlatban kell gondolkoznunk, és hogy helyesek a számok, azt előre szeretném jelezni, hogyha valaki esetleg úgy gondolná, hogy olyan nagy számokat, meg régi számokat mondok, ez nem elírás, ez nem a véletlen műve, hanem ez pontosan így van, tehát többször leellenőriztük, lecsekoltuk a számadatoknak a helyességét. Tehát a Viharé Szilárd hulladéklerakó és hasznosító társulás 31 Viharé és Sárhelyi település hozta létre még 1996-ban, azzal a nem titkolt céllal, hogy megoldják a térségben keletkező hulladék kezelését, annak ártalmatlanítását. Az évek során több település is csatlakozott a társuláshoz, jelenleg 41 önkormányzat közösen dolgozik az élhető jövőért. A társulás 2000-ben pályázatot nyújtott be Debrecen megyei jogú városköztársaságával és Hajdúböszörménnyel közösen az Európai Unió ISPA előcsatlakozási alapjához, amelyből megvalósult a Hajdú-Bihar megyei hulladékgazdálkodási rendszer, melyet szelektív hulladékgyűjtésre alapozott korszerű hulladékgazdálkodási rendszer, amiről már az előbb szó is volt. Az ISPA projekt keretén belül megépítésre került a Berettyói hulladékkezelő telep, a Hajdúböszörményi hulladékkezelő telep és bővítésre került a Debreceni hulladékkezelő telep. Berettyóföldben 2007. július 17-én került átadásra a létesítmény, majd ez 2007. szeptember 1-től megindulhatott a hulladékszállítás. Az eredeti programban a társulás kötelezettséget vállalt a résztvevők valamennyi település hulladéklerakójának rekultivációjára. A hulladékgazdálkodási program alultervezett költségvetése miatt azonban csupán 10 hulladéklerakó rekultivációjára volt lehetőség az eredeti megyei program keretén belül. Ennek a társulás területén mindösszesen Csökmő, Nagyrávé, illetve Földes és Tetéken települések közös hulladéklerakója volt rekultiválva. Ezért az ISPA projekt módosításra került, és ennek eredményeképpen megszületett az Európai Unió Bizottságának határozata 2006. december 1-én, amely tartalmazza, hogy a még meglevő, a projekt által érintett területen található, az előírásoknak nem megfelelő hulladéktelepeket be kell zárni. A társulás a fennálló kötelezettségének a GEO 2.3.0 a települési szilárd hulladéklerakókat érintő térségi szintű rekultivációs programok elvégzése című pályázati konstrukcióban való részvételével tesz eleget. A 2 fordulós pályázat első fordulójában, amely 2007-ben került beadásra, elkészültek a kivitelezési fázis előkészületei munkái, tervek, felülvizsgálatok, engedélyek, szakhatósági állásfoglalások beszerzése és a második forduló teljes pályázati anyagának összeállítása. A munkálatokat követően 2009. szeptemberében került beadásra a második fordulóra a pályázatok. A pozitív elbírálást követően 2010. márciusában megkötésre került a támogatási szerződés. A rekultivációs munkák elvégzése 100%-os támogatottságú, visszanemtérítendő támogatás 1,7
környezeti kármentesítés során 36 település 34 hulladéklerakójának rekultivációja történik meg. Helyreállításra kerül a környezet eredeti állapota, minősége, melynek során az itt élő emberek életminősége is javul, hiszen megszűnnek azok a veszélyforrások, amelyek közvetlenül vagy közvetve a környezeten keresztül kihatnak a helyi lakosságra, mint ivó- és talajvízbázis szennyeződésre. Ezek kihatása az álló- és folyóvizekre, levegő és az állatok miatt bekövetkező hulladékgyárkodás, bűzforrás hulladéklerakók öngyulladása, rákcsálók nagymértékű elszaporodása, allergiát okozó növények, gyomnövények elterjedése. A rekultivációs folyamat során visszaállítjuk a terület eredeti állapotát, a tájra jellemző növénykultúrát. A támogatási szerződés megkötése és a nyitó ünnepség között eltelt röpke 2 év során társulásunknak szembe kellett nézni számos előre nem látható akadállyal és egy hosszú közbeszerzési folyamattal, amelynek eredményeképpen megkötésre kerültek a vállalkozói szerződések, és az előfizetéseknek köszönhetően hamarosan elindulhatnak a rekultivációs kivitelezési munkák. Ezúttal szeretném társulás nevében megköszönni mindenkinek az eddigi munkáját, kitartását, és sikeres együttműködést kívánok a projekt